Szia Erzsike! Szeretném, hogyha mondanál egy kis tapasztalatot, hogy milyen hatással voltak rád az algatermékek, illetve hogy milyen betegségeid voltak, és milyen érzés volt neked, mióta használod ezeket a termékeket. Nekem a legnagyobb problémám a cukorbetegség, és fájnak az izületeim, valamint állandó fáradékonysággal küzdök, tehát hazajövök munkából, egyszerűen nincs energiám semmire. 14 éve van cukorbetegségem, 7 évig nem kaptam gyógyszert, diétával próbáltam rendbe tartani, kevés sikerrel. Elkezdtük a gyógyszert, 2x2-t fogyasztottam reggel, este. Amikor elkezdtem fogyasztani a mikroalgát, az 5. napon beállította a gyógyszer mellett is nem normális cukorszintemet, ami nekem nagyon-nagyon jót tett, lelkileg is, és 5 hónap után le tudtam tenni az esti gyógyszeremet, mert reggel általában olyan 4 körül mértem a cukorszintemet, és most ott tartok, hogy nem a közepes szintű gyógyszert szedem reggel, hanem a legkisebb hatóanyagú gyógyszert, és most is rendben van a cukorszintem, tendálok az a reggeli 5-ös érték felé, ami azt jelenti, hogy ha megint elkezdem mérni a 4 körüli cukorértékeket, gondolkodhatok azon, hogy le fogom tenni a gyógyszert teljesen. Ez nem azt jelenti, hogy a diétát el lehet hagyni, mert a diétát addig nem lehet elhagyni, amíg nem áll teljesen rendbe a cukorérték. Tehát bárki, aki fogyasztja a mikroalgát, be kell tartani a diétát, és addig a gyógyszert nem lehet letenni, amíg nem érzi az ember, hogy sok a gyógyszer. Az ízületi problémáim a mikroalga fogyasztása után 3 héttel rendeződött, tehát nekem azóta nem fájnak az ízületeim, a buszról úgy szállok le, mint régen, tehát nem kell kapaszkodnom, nem vagyok fáradt. Tehát az elemi fáradtság, ami abból jön, hogy az ember reggel elmegy, és este, mire hazajön, leamortizálódik. Tehát én leültem a fotelba, és kóma. Akkor még azt szeretném megkérdezni, hogy ezek szerint tudod ajánlani a cukorbetegeknek, mert nálad a kellő hatást már érezted, tehát tapasztaltad, illetve még azt szeretném megkérdezni, hogy volt-e más problémád, amire jelentősen használt ez a termék? Cukorbetegeknek feltétlenül tudom ajánlani, azzal a kikötéssel, hogy a diétát nem szabad, tehát a diétát be kell tartani, a gyógyszereket mindaddig szedni kell, amíg nem mutatja a vizsgálat, hogy a cukorszint csökken, tehát hogy beállt a normális állapotba. Aki ezt korábban megteszi, az saját magával tol ki, hogy így mondjam. Tehát meg kell várni azt, hogy hasson a mikroalga. Azon kívül én égyomorra fogyasztottam a mikroalgát, és 6 hónap alatt 8 kilót fogytam tőle, és amikor rájöttem, hogy ez nekem nem szükséges, akkor étkezés után fogyasztottam, és rövid időn, tehát 1-2 hónap alatt visszajött az a -kiló, hogy a normális testsúlyom helyreálljon. Tehát teljesen rendbe tartja a szervezetet a mikroalga. És ezen kívül nekem még volt egy ilyen enyhe depresszióm. Tehát
ilyen folyton rágtam magam valamin a múltból, és egyszerűen nincsenek rossz gondolataim. Tehát annyira jó hatással van rám, hogy csak a jóra gondolok. Nincs rossz gondolatom. Ez szuper. Nagyon. Köszönöm szépen, Erzsike, és akkor további egészséget, jó egészséget kívánok neked. Köszönöm szépen.